Köszöntöm a kedves nézőket az Euvízió legújabb adásában. Magyarország EU-s csatlakozása óta eltelt 20 évről, a jelenről és a jövő kérdéseiről fogunk beszélgetni. A mai vendégem pedig Herkebo Klárka, szociológus, Hundren Társadalomtudományi Kutatóközpont kutatója. Üdvözlöm Önt, nagyon köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én Vandán Zája vagyok, és akkor kezdjük is el. Nemrég megjelent a Tárki Társadalmi Report 2024 című tanulmánykötete, amiben ugye megjelent az Ön tanulmánya is. Kérem, meséljen arról, hogy mik a legfőbb megállapítások. Köszönöm szépen a meghívást. A tanulmányt egyébként ketten írtuk Szikra Dorottyával, és ugye ebben a tanulmányban azt vizsgáljuk a 2015 és 2022 közötti időszakban, hogy Magyarországon hogyan alakult a nemek közötti egyenlőség, és mindez hogyan illeszkedik az Európai Unió célkitűzéseihez. De a vizsgált időszak az két úgynevezett európai szemeszterciklus fed le, amiknek két külön nemi egyenlőségi stratégiája van, és ezekben az Európai Unió az megfogalmazott különböző célokat. Ezek igazából a két ciklusban elég hasonlóak, de azért látszik némi fejlődés a tekintetben, hogy mire fókuszálnak. Ezt olyan szempontból értem, hogy az első ciklusban és a másodikban is megjelenik a nők munkaerőpiaci részvételének az elősegítése, viszont a második ciklusban már emellé bekerül az is, hogy nem csak a munkaerőpiacon, hanem a láthatatlan munka szempontjából is a nemi egyenlőséget szem előtt tartva igyekeznek egyenlőbbé tenni az, hogy a férfiak és a nők hogy vesznek részt a gondoskodói munkába, tehát ilyen prioritásbeli eltolódások figyelhetők meg. Ugye mindkét ciklusban jelen van emellett a nemi bérkülönbségek csökkentése, a szegénység csökkentése a nők körében, mellett a nők vezetői pozíciók betöltésében való segítségnyújtás, tehát elősegítése, hogy a nők is, több nő jusson vezetői szerephez. És ami nagyon fontos terület, az pedig a nemi alapú erőszak visszaszorítása. A második ciklusban megjelenik még ezekhez képest a nemi sztereotípiáknak a visszaszorítása, leépítése, tehát hogy a szabadság az olyan értelemben, tehát hogy nem csak az erőszaktól való mentesség, hanem a sztereotípiáktól való mentesség szempontjából is megjelenik már ebben a második szemeszterciklusban, ami beleesik a mi időszakunkba. Tehát, hogy ezek a kulcsterületek, és a második ciklusban még egyébként kifejezetten a munkaerőpiaci részvételnél az úgynevezett STEM területeken, tehát ez a mérnöki, műszaki, matematikai területeken, ahol hagyományosan a férfiak vannak többségben, hogy ezeken a tudományterületeken igyekszik a nők részvételét elősegíteni. Tehát ezek nagyjából a főbb célkitűzések ebben a két vizsgált időszakban, ami ez a 2015 és 2022 közötti periódusba esik, és ezek alapján, ezek mentén próbáltuk elérhető indikátorok elsősorban, tehát ilyen Európai Uniós statisztikák segítségével megvizsgálni, hogy Magyarország hogyan helyezkedik el az Európai Unió átlagához és egyébként a többi visegrádi országhoz képest. Akkor kezdjünk azzal egyből, hogy végül is az Európai Unióhoz képest, a többi országhoz képest Magyarországon milyen mértékű a bérkülönbség és a nyugdíjkülönbség a nemek között, és milyen tendencia figyelhető meg? A vizsgált időszak elején, tehát 2015-ben igazából, hogyha a bérkülönbségeket nézzük, akkor azt láthatjuk, hogy egyébként
Magyarországon közel azonos volt az Európai Unió átlagával a bérkülönbség mértéke, tehát egy ilyen 15% körül alakult, viszont 2018-ra ez igazából megnőtt egy ilyen 18% körüli arányra, és azóta megmaradt azon a szinten, tehát ott stabilizálódott, és ezzel már viszont meghaladja az EU átlagát, tehát hogy 2018 után igazából tehát Magyarország ilyen szempontból leszakadt az európai átlagtól. Itt igazából 2018 után mi magyarázza azt, hogy nőtt ez a bérszakadék. Itt például olyan tényezőket lehet megemlíteni, hogy Magyarországon eleve a közszférában sokkal több nő dolgozik, és bizonyos területeken, így például az egészségügyben, vagy a honvédelemben történtek olyan béremelések, amik elsősorban, tehát például az egészségügyben is az orvosokat érintették jobban, nem a szociális dolgozókat, vagy az ápolókat, ahol több a nő, hanem az orvosokat, ahol kiegyenlítettebb a nemi arány, a honvédelemben pedig eleve az egy férfias ágazat, tehát hogy a közszférában azokon a területeken történt béremelés, ami elsősorban a férfiakat, vagy őket jobban érintette, tehát például ez lehet egy magyarázata annak, hogy így ez a bérszakadék 2018 után megnőtt. És mi a helyzet a nyugdíjakkal? Ott is ugyanez figyelhető meg? A nyugdíjak szempontjából Magyarország egyébként az EU-s átlaghoz képest sokkal jobban teljesít. Ez elmondható egyébként a visegrádi országokra általánosságban, ami ugye összefüggésben van azzal, hogy Magyarországon és hát ugye a posztszocialista országokban hagyományosan magas a női foglalkoztatottság egyébként, és ugye nők általánosságban azért inkább teljes munkaidőben dolgoznak, nem úgy, mint például Hollandiában, ahol gyakori a részmunkaidős foglalkoztatás, és ez ugye meglátszik a nyugdíjakon is, tehát, hogy igazából Magyarországon ilyen 15% körül alakul a vizsgált időszakban a nyugdíjszakadék. Ez az Európai Unió átlagában 30% körül, tehát hogy itt azért egy jelentős különbség van. Tehát ez pont egy olyan terület, amiben igazából Magyarországon nincs akkora különbség, mint mondjuk az EU átlagában. Viszont döntéshozatali téren azért nem állunk olyan jól. Igen, a döntéshozatal az kifejezetten egy olyan terület, ami alapján Magyarország hát az egyik legrosszabb helyen helyezkedik el az Európai Unióban. Itt ugye az Európai Unió statisztikák egyrészt tehát a politikai döntéshozatalt szokták vizsgálni, és az ilyen nagyobb gazdasági vállalatokban a vezetői szerepeket betöltők arányát. És hát itt elsősorban a politikát emelném most ki, mert ott a 2015 és 2017 között, tehát ott a vizsgált periódus elején gyakorlatilag nem volt női tagja a magyar kormánynak, tehát hogy ez egy a többi, a visegrádi országhoz képest is ez egy ilyen megdöbbentő statisztika, hogy egyáltalán nem volt. Aztán ugye végül is 2018-ra 20% körül volt az arányuk, és ott volt egy ilyen felívelés ennek, de 2023-tól, ami ugye már a mi általunk vizsgált időszakon túl van, de onnantól kezdve megint nincs női tagja a magyar kormánynak. Tehát, hogy ilyen tekintetben, tehát, hogy egyáltalán nem áll Magyarország jól, és egyébként a parlamenti képviselők arányát tekintve is az EU-s átlag az ilyen 30%, mármint hogy a nők aránya a parlamentben, Magyarországon ez ilyen 10% körül alakult az egész vizsgált időszakban, és egyébként a többi visegrádi országhoz képest is ez egy alacsony arány, ott általában azért a 20% körüli arányt eléri a női parlamenti képviselők aránya. Ez azért van, mert ők bevezettek valami fajta kvótát az EU-s igényeknek megfelelően, Magyarország pedig elkerülte ezt?
Nem feltétlenül igazából, amiről én tudok, tehát hogy Lengyelországban van egy ilyen kvóta, de ott az arra vonatkozik, hogy a jelölt listán megvan adva, hogy 35%-a a jelölteknek nőnek kell lennie, de ez ugye csak a jelölt lista, és ez se feltétlenül eredményezte az, ahogy mondtam is, tehát ott is ilyen 20% körül alakul a képviselők aránya, képviselőnők aránya, tehát hogy ez se feltétlenül eredményezett olyan nagy változást. Tehát, hogy itt elsősorban máshol sincs, itt a környező országokban se ilyen kvóta rendszer, tehát, hogy ezzel nem igazán magyarázhatók a különbségek. Akkor milyen kihívásokkal szembesül Magyarország azon a téren, hogy végül is kiiktassa a nemi különbségeket a társadalmunkban? Tehát az Európai Unió részéről van több olyan irányelv is, amit igazából tehát elvár a tagállamoktól, hogy ezeket életbe léptessék. A közelmúltból egyébként, hogyha itt a kvótákhoz visszatérve egy ilyen irányelv az, amit 2026-tól kezdődően be is kell ültetni a hazai törvényekbe. A gazdasági életben szabályozza, előírja azt, hogy a nyílt részvénytársaságok igazgató tanácsában ugye elő kell segíteni a kisebbségben lévő nemek arányának növekedését, tehát így előírja például azt, hogy vagy az igazgató tanácsnak a 33%-a az a kisebbségben lévő nem képviseltesse magát ilyen arányban, vagy pedig a nem ügyvezetői pozíciók 40%-át kell betöltetni. Tehát, hogy ilyen előírások vannak, ezt Magyarországnak is 2026-ban majd be kell ültetni a hazai jogrendbe. És vannak ennek ugye szankcionálási módszerei is? Hát ugye ezek elsősorban ilyen úgynevezett puha szabályozások, tehát hogy ezek ilyen direkt szankciókkal nem bünteti az Európai Unió, de hogy ez ugye egy elvárás, aminek azért meg kell felelni, és azért Magyarország részéről is az látható, hogy még olyan területeken is, tehát például egy másik ilyen terület az apaszabadság bevezetése volt, ami ebben az időszakban esett, tehát ezt 2022. Augusztusáig, vagy 2022 végéig kellett életbe léptetni, és hogy tehát ott látszott egyébként, hogy a kormány igazából elég vonakodva tette meg ezt a lépést, hogy tehát hogy 5 napról 10 napra emelje az elérhető apaszabadságot. Hogy ez a vonakodás abban látszódott, hogy az utolsó pillanatban vezették be, vagy írták be a törvényekbe, igazából egyeztetés nélkül, tehát ilyen társadalmi egyeztetés nélkül, és ráadásul olyan módon, hogy még ugye az első 5 napra a távolléti díjnak a teljes összegét megkapják az apák, a második 5 napra ennek már csak a 40%-et. Tehát igazából megtették, amit elvárt az Európai Unió, de olyan módon, ami nem feltétlenül ösztönzi az apákat arra, hogy ők azt a plusz 5 napot is igénybe vegyék, hiszen anyagilag nem feltétlenül kedvező. Pedig ugye a saját politikája is azt diktálná, hogy minden módon támogassuk a családokat, és akár apaszabadsággal is. Igen, csak hogy közben azért az is látható, hogy az apák szerepét annyira nem akarja támogatni, tehát elsősorban ezt, hogy a családokat támogatni, illetve a családpolitikában is az jelenik meg, hogy ez a hagyományos munka megosztás, hogy a nők maradjanak otthon a gyerekekkel, ők végezzék a gondoskodói munkát, és ez ebben az intézkedésben is igazából jól visszatükröződött. És hogyan befolyásolja a magyar kormánynak a retorikája és politikája ezt a nemi különbségek visszaszorítását? Itt megfigyelhető valamilyen? Igen, tehát hogy ez pont ehhez a családbarát politikához kapcsolódik, tehát hogy elsősorban a magyar kormány az a nemek kérdését a családon belül értelmezi. Tehát, hogyha megnézzük például a Nemzeti Nemi Egyenlőségi Stratégiát, annak az a neve, hogy a nők szerepének erősítése a családban és a társadalomban.
Tehát, hogy eleve a címében is nem a nemek szerinti különbségek jelennek meg, hanem hogy a családban kell erősíteni a nők szerepét. És ugye ez azért problémás ez a megközelítés, akár például, hogyha a nemi alapú erőszak szempontjából vizsgáljuk, mert tehát, hogy mindig azt feltételezi, hogy a nőnek a családban van a helye, tehát a nő csak a családban létezhet, tehát hogy igazából nem fogad el olyan szituációkat, amikor egy nőnek gyakorlatilag jobb, hogyha kilép egy családból, vagy egy párkapcsolatból, tehát akár például egy ilyen nemi alapú erőszak, egy párkapcsolati erőszak kérdésében, tehát hogy nem feltétlenül a nők és férfiak, vagy ez esetben a nők érdekeit képviseli, hanem az, hogy megmaradjon a család teljességében, és ezzel ugye igazából ezzel kifejezetten árt is a nemi egyenlőség kérdésének. Milyen intézkedéseket tett Magyarország nemi alapú erőszak elleni küzdelem terén, illetve az áldozatok segítése terén? Igen, tehát tulajdonképpen azért vannak intézkedések, tehát hogy ezt nem lehet mondani, hogy a kormány egyáltalán nem foglalkozik ezzel a területtel. Tehát például az áldozatsegítő központok számát növelte ebben a vizsgált időszakban, viszont az áldozatsegítő központok azok ugye nem kifejezetten párkapcsolati erőszakkal foglalkoznak, tehát ezek egy ilyen általános segítő központok, és tehát hogy ilyen szempontból egyrészt ez pozitívum, hogy növeli ezeknek a számát, viszont hiányzik a speciális segítség kifejezetten a párkapcsolati és a családon belüli erőszak áldozataival szemben. Emellett ugye létrehoztak egy ilyen telefonos vonalat, ami 0-24 órában elérhető, tehát hogy ez is abszolút pozitívumnak tekinthető, viszont tehát, hogy emellett azért sok minden másra lenne szükség ahhoz, hogy tényleg specializált segítség legyen elérhető az áldozatoknak, és tényleg, tehát, hogy akár hogyha a rendőrség szerepét is nézzük, akkor ott is, hogy kapjanak olyan tréninget, hogyha oda hozzájuk fordulnak az áldozatok, akkor felismerjék azt, hogy segíteniük kell, hogy úgy forduljanak hozzájuk, hogy el tudják mondani. Tehát, hogy egy csomó ilyen terület van, ahol sokkal nagyobb figyelmet kellene fordítani erre. És hogyan állunk ezen a téren a régiós összehasonlításban? Az isztambuli egyezmény, ami nagyon fontos lenne a nemi alapú erőszak leküzdése szempontjából, ezt a magyar kormány nem hajlandó ratifikálni, és tehát ezeket átültetni a hazai jogrendbe. Ez mindenképpen egy nagy hátránynak mondható, és EU-s viszonylatban is, tehát Magyarországon kívül csak 3 másik olyan ország van, ahol még ezt nem ratifikálták. Tehát, és hogyha közben meg azt nézzük, hogy milyenek az adatok ennek az előfordulásáról, tehát hogy a nemi alapú erőszak hogyan érinti a magyar nőket, akkor ugye nagyon rossz adatokat látunk a EU-s összehasonlításban, tehát a 2024 végén jelent meg egy nagy Európai Uniós kérdésadatfelvételnek az eredménye, ami alapján látható, hogy Magyarországon több mint 2-szerese azoknak a nőknek az aránya az Európai Unió átlagához képest, akik életükben már szenvedtek el fizikai vagy szexuális erőszakot a partnerük által. Tehát ez ilyen 40% körül van Magyarországon, még az uniós átlag az 20% alatti. És a pszichológiai bántalmazást elszenvedők aránya pedig ennél még magasabb, mert 50%, ami az EU-s átlag, amire vonatkozóan az EU-s átlag pedig csak ilyen 30%
az se csak nyilván, mert az is nagyon magas, de hogy itt is azért egy jelentős különbség mutatkozik az Európai Uniós átlaghoz képest. Tehát, hogy Magyarországon igenis nagy szükség lenne arra, hogy a kormány azért, tehát hogy egyrészt, hogy az Isztambuli Egyezményt ratifikálja, és egyéb lépéseket tegyen ennek az érdekében, tehát hogy visszaszorítsa a nemi alapú erőszakon. Ugye az ön kutatásai kiterjednek az egyedülálló családokra is, és az lenne a kérdésem, hogy állunk ezen a területen. Magyarország hogyan támogatja az egyszülős családokat? Ez ugye kapcsolódik ahhoz, hogy ehhez a család alapú megközelítéséhez a kormánynak, ami ugye hiába úgynevezett családbarát megközelítés, de van egy nagyon erős fókusz arra vonatkozóan, hogy milyen családokat kíván elsősorban segíteni. Tehát, hogy elsősorban ugye az általuk hagyományosnak nevezett családokat segítik a különböző családpolitikai intézkedések, tehát a heteroszexuális házaspárokat, akiknek ugye legalább egy gyermekük van, de lehetőség szerint inkább 3 vagy több legyen. Tehát ugye ez a családkép, amit elsősorban szeretne a kormány, és hát a támogatásokkal gyakorlatilag őket kívánja támogatni és erősíteni. Közben ugye ott vannak például az egyszülős családok, akik nem férnek bele ebbe a szűk családképbe, holott anyagi szempontból pedig kifejezetten egy sérülékeny csoportról beszélünk, tehát hogy anyagilag abszolút rászorulnának az állam segítségére, és tehát például, hogyha itt végigvesszük a különböző családtámogatásokat, amiket a kormány az elmúlt években bevezetett, akár csak például a családi adókedvezményt nézve, az egy olyan támogatás, ami kifejezetten ugye a munkaerőpiacon résztvevő és magasabb vagy megfelelő jövedelemmel rendelkező szülőket támogatja, és több támogatást ad a több gyermekes családoknak. Az egyszülős családok esetében ez azért nem előnyös, hogy a családi adókedvezmény került túlsúlyba a családi pótlékkal szemben, ami egyébként, ahol egyébként volt beépítve egy plusz kedvezmény az egyszülős családoknak, mert egész egyszerűen egy egyszülős családban kisebb az átlagos jövedelem, tehát kevesebb az esélye annak, hogy egy egyedülálló szülő egyedül akkora jövedelemmel rendelkezik, hogy a maximális értékét érvényesíteni tudja ennek az adókedvezménynek, tehát így hátrányba kerülnek. És ráadásul ugye, amit az előbb említettem is, hogy itt a családi adókedvezmény rendszerében nem építettek be egy ilyen plusz elemet, hogy az egyedülálló szülők többet kapnának, ami egyébként a családi pótlék rendszerénél ugye továbbra is létezik, csak közben azt annyira elinflálták, hogy az gyakorlatilag az 1500 forint plusz támogatást, az semmit nem jelent. Tehát, hogy ezekben a kedvezményekben az jelenik meg, hogy ugye nem zárja ki az egyedülálló szülőket, például a családi adókedvezményből, de nem is támogatja őket plusz kedvezményekkel, és nem veszi figyelembe az ő hátrányukat. Tehát ilyen szempontból igazából nem kifejezetten segíti őket, ami összhangban van ezzel a hagyományos családi ideológiával vagy elképzeléssel, amit ők támogatnak. Viszont ugye utóbbi időben sok olyan nőket támogató adópolitikai intézkedéssel jött elő a kormány, ami valószínűleg megváltoztatja a nők részvételét a munkaerőpiacon? Hát, hogy ezek az adókedvezmények hogyan fogják a munkaerőpiaci részvételét segíteni az anyáknak, ez egy jó kérdés. Én azt gondolom, hogy nem feltétlenül ettől fog több nő beállni a munkaerőpiacra. Ráadásul ugye az, hogy ezt az anyáknak adja kifejezetten, és azt, tehát, hogy azt várja el, hogy akkor, tehát, hogy amikor már valaki gyereket vállal, akkor kapja meg ezt az adókedvezményt. Tehát így kifejezetten egy ilyen
egy ilyen egyenlőtlenségi dimenziót is beépít a rendszerbe, tehát hogy innentől kezdve akkor csak azok, akik gyermekesek, ők kapják ezt az adókedvezményt, ráadásul az egygyermekeseket ugye kihagyja ebből az vagy adómentességből. Tehát itt olyan társadalmi feszültségeket szül az anyák és a nők csoportján belül is, ami igazából nem feltétlenül segíti a nők munkavállalását, viszont közben pedig ilyen feszültségeket fog generálni. Olyan szempontból előnyös lehet, tehát hogy ezt azért látjuk, hogy a több gyermekes anyáknak ugye alacsonyabb a munkaerőpiaci, vagy a foglalkoztatottsága, tehát hogy ilyen szempontból tehát, hogy ők tényleg részükre szükséges lenne különböző munkaerőpiaci támogatásokat nyújtani, csak hogy ez kérdéses, hogy egy ilyen adómentesség az fogja motiválni a több gyermekes anyukát, akinek egyébként például lehet, hogy nincsen segítsége a gondoskodói munkában, mert ugye ezek miatt a hagyományos nemi szerepek erőltetése miatt, amit a kormány részről is látunk, rámarad az összes gondoskodási munka, tehát ugye emellett nem biztos, hogy el tud menni dolgozni, tehát hogy lehet, hogy inkább olyan téren kellene támogatni a többgyermekes anyákat, hogy a gondoskodási terhek jobb megosztását ösztönözze a kormány. Tehát akkor általában ilyen hagyományos családmodellről beszélünk, és a kormány intézkedései őket célozzák meg, különösen akkor, hogyha minimum 3 gyermekük van. De milyen sztereotípiák kötődnek egyszülős családokhoz, tehát apa, anya bármelyik esetben, illetve hogyan néz ki ez európai összehasonlításban? A sztereotípiák szintjén azt látjuk, hogy Magyarországon az egyedülálló anyák egyébként egy ilyen segítségre érdemes csoportként jelenik meg az emberek szemében, tehát hogy ezt ugye a társadalom látja, hogy ők mennyire nem kapnak támogatást, közben valójában mennyire rászorulnának, mert ez egy olyan nehéz helyzet, ahol igazából ugye egyedül kell helytállni, egyszerre kell anyának és apának lenni, tehát hogy így a társadalom részéről egy ilyen támogatói attitűd jelenik meg az egyedülálló anyákkal kapcsolatban. És ugyanakkor viszont egy szempont mentén azért azt is láthatjuk, hogy így az attitűdökben, a társadalom attitűdjében az is megjelenik, hogy egyébként a preferált család azért azt gondolják a preferált családnak, ahol van anya és apa is. Tehát ezen a ponton egyébként itt van egy ilyen kapcsolódás a kormány elképzeléséhez, viszont ez a társadalom szemszögéből nem azt jelenti, hogy feltétlenül ezt kell erőltetni, csak hogy ez lenne az ideális, de hogyha esetleg valami miatt nem úgy alakul, akkor egyébként meg a társadalom szemében ők egy ilyen segítségre érdemes csoport, akik több támogatást érdemelnének. Hogyha az anyák, apák közti különbségeket nézzük meg közelebbről, akkor hát nemzetközi kutatásokból is az látszik, hogy az egyedülálló apákat általában egy ilyen pozitív kép lengi körül, hogy ők azok, akik úgymond hősként jelennek meg az emberek szemében, mert felvesznek egy olyan nem tradicionálisan a férfiakhoz rendelt szerepet, hogy ők lesznek a gyermekek elsődleges gondozói. Ehhez képest egyébként a nemzetközi szakirodalomban az egyedülálló anyák sokszor negatívabban jelennek meg, tehát az anyákat sokszor hibáztatják azért, hogy felbomlik a kétszülős család, és hogy őket teszik ezért felelőssé. Ugye Magyarországon igazából azért ennyire nem látunk negatív sztereotípiákat az egyedülálló anyákra vonatkozóan, tehát itt nálunk összességében azért egy ilyen támogatói attitűd jelenik meg.
Viszont még az apák esetében azt, ami pozitívumként szokott ilyen sztereotípiák szintjén megjelenni, hogy az apa ez egy sokkal anyagilag egy támogatóbb, egy biztosabb hátteret tud nyújtani a gyerek számára. Tehát, hogy az apák mellett még ez a pozitív sztereotípia szokott szólni, hogy ők azok, akik anyagi biztonságot jobban meg tudják adni a gyermeknek. Ugye az anyák mellett pedig azok a sztereotípiák, tehát hogy mivel ők a hagyományos szerepek szerint az anyák azok, akik gondozzák a gyermekeket, ezért az egyedülálló anyákat az apákhoz képest alkalmasabbnak tartják arra, hogy ők legyenek a gyermeknek az elsődleges gondozói. Ezek a sztereotípiák elsősorban egyébként, vagy hát nem elsősorban, de kifejezetten ugye úgy is lecsapódhatnak a társadalomban, hogyha egy vállás esetén, tehát hogy kihez kerül a gyerek, folyamodnak egyáltalán ilyen váltott gyermek elhelyezéshez. Tehát, hogy ezek a sztereotípiák akár a szülőket is befolyásolhatják abba, hogy például az apa egyáltalán próbál-e azért harcolni, hogy ő lehessen a gyermeknek, tehát ő kapja meg a gyerek felügyeleti jogát. Tehát, hogy ezek a sztereotípiák azért így a hétköznapi életben sok helyen lecsapódhatnak. Mit gondol a kutatásai alapján, mik lennének azok a legsürgősebb intézkedések, amelyek elősegítenék a nemek közti különbséget Magyarországon? Amiről már beszéltünk is, és nagyon fontos, az az Isztambuli Egyezménynek a ratifikálása lenne. Ugye a statisztikákból is látszik, hogy ezen a téren Magyarország kifejezetten rosszul teljesít, és szükséges lenne ennek a ratifikálása. Ami még nagyon fontos, és erről kevesebb szó esett az eddigiekben, és pedig hát az EU-nak ez egy fontos célkitűzés, hogy a nemi sztereotípiákat lebontsa. Hát ezen a téren Magyarországon azt látjuk, hogy a kormány inkább csak megerősíti ezeket a hagyományos sztereotípiákat. Tehát, hogy fontos lenne egy olyan irányba elmozdulni, hogy nem csak ezeken a sztereotípiákon belül értelmezzük a nőket és a férfiakat. Ez mindenképpen hozzájárulhatna a nemi egyenlőségnek az elősegítéséhez. És hát, hogyha itt a családpolitikai támogatásokra kicsit visszagondolunk, akkor ott azért az is egy fontos szempont, hogy a legtöbbjük ugye jövedelemhez kötött, és hogy ezért nem kifejezetten segíti azokat a rászorulókat, tehát például akár az egyedülálló anyákat, az egyszülős családokat, ahol igazából így anyagilag nagy szükség lenne ezekre a támogatásokra. Tehát, hogy ezeken a területeken mindenképpen szükség lenne intézkedésekre. Ugye a családi támogatásoknál, vagy családtámogatásoknál nem feltétlenül csak az anyákat kellene, vagy az anyák munkaerőpiaci részvételét kellene segíteni, mert ugyanez is, tehát hogy ez egy fontos dolog, de hogy ettől függetlenül azért vannak más munkaerőpiaci hátrányai a nőknek, attól függetlenül, hogy anyák vagy nem anyák, és fontos lenne, hogy ne szítsa ezek között a csoportok között még a társadalmi feszültséget, akár például az adókedvezmény vagy adómentesség bevezetésével, ami csak a 2 vagy több gyermekes anyákat érinti. Tehát, hogy például ezeken a területeken fontos lenne intézkedéseket hozni. Herke Boglárka, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, szívesen látjuk máskor is. Köszönöm szépen! Kedves nézők, Önök az EU Vízió adását látták, köszönjük, hogy velünk tartottak, reméljük legközelebb is megnézik.